Milyen szempontokat vegyek figyelembe akkor, hogyha házi gondozót szeretnék fogadni, mert hogy megérett a helyzet arra, hogy anyukámat ugye intézménybe kellene adni, de ennek mindenféle akadálya van. Vagy azért, mert az intézmény 200 kilométerre van innen, vagy azért, mert nem jó tapasztalatokat hallottam, vagy szereztem róla, vagy azért, mert anyám hallani se akar, és csökönyösen ellenáll, ugye. Vagy azért, mert pénzügyileg nem megengedhető a dolog, mert egyszerűen a nyugdíja nem fedezi az ingatlant, nem akarjuk eladni. Rengetegféle szempont lehet, ami miatt ugye fennáll ez az ellentét, hogy a helyzet az nagyon megérett rá, de az intézményi ellátás valami miatt meghiúsul, vagy nem lehetséges. És akkor ugye fogadjunk hozzá házi gondozót. Ja, mert hogy az útvonal sem működik, hogy ki költözön oda hozzá a családból. Senki nem tud oda költözni, mindenkinek élete van, a tesóm külföldön van, nekem 3 kamasz gyerekem, egy férjem és munkám, és mindenféle nem megoldható, de egyedül hagyni nem lehet. Ugye ezek szoktak lenni azok a kérdések, ami miatt felmerül az, hogy akkor legyen házi gondozó. Igen ám, de hogyan szerezzünk házi gondozót? Azért ma már ez a kisebb probléma, mert mondjuk interneten vannak hirdetési felületek, Facebook csoportok, tehát szerintem a gondozónak a megszerzése az nem akkora probléma, hanem sokkal inkább az, hogy milyen legyen az az ember, akit odaengedek anyám házába, és hát ugye ő fogja innentől kezdve a gondozási feladatokat ellátni, természetesen fizetség fejében, tehát ki legyen az az ember, akinek kifizetek egy halom pénzt, hogy anyámat gondozza. Úgyhogy ennek a szempontjait fogom elmondani nektek, és bevallom őszintén, hogy nagyon sokat gondolkoztam ezen a videón, mert hogy az én szakmai múltam az 13 évnyi gondozás, de Angliában. És ez nagyon sokat számít. Ez azért számít nagyon sokat, mert Anglia egy másik univerzum Magyarországhoz képest, lényegesen fejlettebb gazdaságilag, ez nagyon sokat nyom alatban. A szociális hálózat lényegesen fejlettebb. Bőven nem azt akarom mondani, hogy ott de minden tökéletes, de azért ezek nagyon sokat számítanak a gyakorlatban, és például az egészségügyben vannak olyan hát ilyen állások, amik kifejezetten demenciára szakosodnak, például van ilyen, hogy dementia nurse, tehát egy olyan nővér, akinek ez a szakterülete, hogy demencia nővér, és akkor idős otthonokban dolgozik, meg házhoz is kijön, meg lehet tőle speciális kérdéseket ugye kérdezni, mert a demencia ez egy nagyon-nagyon speciális betegség, és nagyon sokszor akad meg a gondozó, föl is teszem a kezemet, amire egyszerűen képtelenség egyedül megoldást vagy választ találni. De aztán arra gondoltam, hogy miután ott egy szerintem sokkal működőbb rendszer van, mint Magyarországon, érdemes áthozni olyan szemléletet, meg olyan szempontokat, amire esetleg magadtól nem is gondolnál, és hát ha sikerül előmozdítani ennek a kérdésnek a megválaszolását. Úgyhogy vágjunk bele. Ja, tehát akkor megtaláltad azt az embert valahol neten, aki szerinted megfelelne erre a feladatra. Először is az első és legfontosabb szerintem, hogy bentlakásos gondozót kell találnod, vagy pedig kintlakásos, tehát olyat, aki naponta néhány órára eljön. Ez több szempontból is nagyon fontos. Az egyik az az, hogy ha bentlakásos a gondozó, akkor felmerül az a kérdés, hogy hogyan és mennyiben használhatja azt a lakást, mert hogy ott fog zuhanyozni, ott fog mosni, ott tehát ugyanúgy használja, mint bármely lakó, ennek a költségeit ki fogja viselni, illetve az evés kérdése merül fel, tehát hogy ehet-e. Angliában ez úgy volt, hogy a szállás és az alapellátás az benne van a munkában. Nyilván senki nem mondja meg, hogy hány falatot egyél, de ez azért normális dolog, hogy amit neki főzöl, azt körülbelül azt teszed te is. Tehát külön ilyen, nem tudom, milyen diétákra már nincs keret, de ez egy normális dolog, hogy ha neki főzöl, akkor te is ugyanazt eszed. Ha más igényeid vannak, akkor arról magadnak kell gondoskodni. Nyilván a napi egy zuhanyzás, a heti egy mosás, ezek normális dolgok, meg az, hogy tisztán tartani azt a lakást, és egy saját elkülönített szobában kell, hogy lakjon az illető, tehát nem aludhat egy légtérben az ápolttal.
És akkor ez egyből fel is vetti az éjszakáknak a kérdését, ugye meddig tart a munkaidő. Mert azért 24 órás munkaidő az nincsen, hanem azt kell mondani, hogy mondjuk a 10-11 óra körül legkésőbb végzünk, akkor még a lefekvés körüli dolgokat, ha kellenek, akkor ugye elintézzük, utána még ránézünk egyet, jó éjszakát kívánunk, és mondjuk másnap reggelig a gondozónak is kell aludnia. Tehát ez egy külön dolog, hogyha a gondozót az éjszaka felébred, mászkál, figyelni kell rá, először is más a díjazás, másrészt ezt nem lehet egy embertől elvárni, hogy 24 órán keresztül mindig a gondozott sarkában legyen, tehát ezt az arányosságot, ezt ki kell alakítani. Tehát neked nagyon kell ismerni anyukádat és a betegségét, amivé a betegséget tette, hogy ott pontosan milyen gondozási feladatok fognak felmerülni. Ez az első. Aztán nálunk Angliában egy hosszú és szigorú folyamat az erkölcsi bizonyítvány, ami ugye azt nézi, hogy milyen múltad van. Erkölcsi bizonyítványt én, ha saját anyámról lenne szó, hogy ki jöjjön hozzá, én azért kérnék. Természetesen meg kell nézni azt, hogy számlaképes-e, hogy legálisan dolgozik-e, én ilyeneket is megnéznék. Tehát az, hogy valaki átjön egy határon túli ember, és akkor csak úgy feketén dolgozik, azt se tudom kicsoda, készpénzbe kell fizetni, nem tudom hol lakik, semmit nem tudok róla, lehet, hogy nagyon kedves, de én nem bíznék meg ebben a konstellációban, tehát azért az a minimum, hogy legyen szerintem számlaképes. Aztán még egy dolog, a kézzel írt önéletrajz. Ez azért fontos, hogy kézzel írt, mert az írásából azért nagyon sok minden látszik, tehát így ránézek, akkor látom, hogy mennyire rendezett az a kézírás, vagy az önéletrajz, milyen a helyesírása, mennyire tudja magát kifejezni. Tudom azt, hogy mindent meg lehet ma már AI-jal, meg letöltve internetről csinálni, ezért érdemes a kézzelírást megnézni, mert hogy az is elárul az emberről elég sok mindent, szerintem. Én kérnék. Na, ezeket, hogyha megnéztük, ezeket a technikai dolgokat, akkor a következő az lenne, hogy megnézem azt, hogy milyen szakmai tudása van az illetőnek a betegségről. Ehhez az is kell, vagy legalábbis jó, hogyha van egy diagnózis a kezedben, tehát tegyük fel, hogy a diagnózis Alzheimer-kór. És akkor én mindenképpen azt kérném ettől a gondozótól, hogy nézzen utána minimum, ha még nem tudja, hogy milyen tünetei vannak az Alzheimer-kórnak. Mert hogy a demenciából nagyon ilyen fura dolgok tudnak következni. Például a betegség tünete, ugye az a vádaskodás, meg az ilyen pszichiátriai, ilyen, úgy hívják ezeket, hogy téveszmés tünetek, és rengeteg videót készítettem ezekről, például azt, hogy elloptad a pénzemet. Van egy ilyen videóm, aminek ez a címe, elloptad a pénzemet. Most képzeld el azt a helyzetet, hogy ott van a gondozó meg a gondozott, és mondjuk megvádolja azzal a gondozót, hogy ellopta a pénzét. Te odamész, és mondjuk tényleg hiányzik pénz. És innentől kezdve nem lehet azt tudni, hogy a demens eldugta azt a pénzt, vagy a gondozó tényleg eltette azt a pénzt. Tehát a pénz körül, meg az értékek körül olyan dolgok tudnak kialakulni, amiből egyszerűen senki nem jön ki jól. Tehát nagyon-nagyon fontos az, hogy a gondozó ismerje a betegségnek az alaptüneteit, meg te is mondd el neki, hogy milyen problémák szoktak előállni, egyáltalán miért kell anyukára vigyázni, és ezeket a dolgokat még az elején meg kell oldani. Tehát például készpénz ne legyen a lakásban. Az értékeket tedd el egy zárható szekrénybe. Mert onnantól kezdve, hogy ezek hozzáférhetőek, tényleg szörnyű helyzetek tudnak kialakulni. Tegyük fel, hogy a diagnózis az a Lewy testes demencia, Lévi testesnek szokták mondani, de egyébként Lewy. Tehát Lewy testes demencia. A Lewy testes demenciának egy nagyon jellegzetes tünete a halucináció. Tehát egy gondozó az tudjon arról, hogy a beteg halucinálni fog, és akkor ne az legyen, hogy rémülten rohan a családhoz, hogy Úristen embereket lát és hazudozik, hanem mondjuk tudja azt, hogy ez a betegségnek a tünete. És akkor ugye azt annak megfelelően is kell kezelni. A halucinációknál, hogyha nem okoznak félelmet, vagy rossz érzést, akkor nem is kell velük úgy külön foglalkozni.
De hogyha megrémisztik a beteget, akkor a gondozónak meg tudnia kell azt, hogy ez orvosi kérdés, el kell vinni a pszichiáterhez, lehet, hogy a gyógyszerezésen kell változtatni, tehát egy minimális alaptudása arról, hogy mi az a betegség és mivel jár, amit ő gondoz, az szerintem alapkövetelmény. Mennyire illik össze a gondozó és a gondozott? Erre gyakorlatilag nem szoktak odafigyelni, pedig egy nagyon-nagyon fontos dolog. Ugye, ha mondjuk azt a helyzetet, hogy van egy bentlakásos gondozód, és akkor az ott van 24 órán keresztül, azért zárójelben megjegyzem, hogy abban is meg kell egyezni, hogy meddig tart egy etap. 2 hét? 3 hét? Utána 1 hét szünet? Az 1 hét szünetben ki látja el ezt a feladatot? Szóval ezek is ilyen technikai problémák, zárójel bezárva. Szóval oda költözik, mondjuk tegyük fel egyszerre 1 hónapra. Na most, neked van egy nagyon extrovertált anyukád, ami azt jelenti, hogy ő egész életében egy ilyen kicsit harsány, jó humorú, nagyszájú, beszédes típusú ember volt, és oda megy mellé egy végtelenül introvertált, csendben lévő, egy ilyen kuka ember, aki nem szereti az ilyen chit-chat dolgokat. És akkor nem illenek össze. Mert az extrovertált anyukád azt szeretné, hogyha hozzá mindig beszélnének, mindig szórakoztatnánk, meg megnéznék vele a filmet, meg együtt mennénk ide, meg 24 órában együtt lennénk. Ezt egy introvertált gondozó nem fogja elviselni. Egyszerűen nem alkalmas ennek az elviselésére. De ha megfordítjuk a dolgot, hogy van egy ilyen csendes, visszahúzódó, introvertált beteg, aki egész életében ilyen volt, ilyen a karaktere, hogy sokat gondolkozott, olvasott, igazából fárasztják a nagy és harsány események, meg a sok ember, és jön mellé egy olyan gondozó, akinek egyfolytában szájáthatnékja van, és mindent meg kell beszélni, és azt is el kell 28-szor mondani, hogy de aranyos a macska, meg mi történik a faluban, meg, és egyfolytában mondja, akkor meg fognak őrülni egymástól. Tehát figyelembe kell venni azt, hogy a karakterek valamennyire összeéljenek. És ez nyilván a te, mint hozzátartozó dolgod, hogy ilyen intuitíve érezzél rá, hogy ez az ember anyám mellé való-e. Ez kicsit olyan, mint a párválasztás, hogy hát el kell viselni egymást, és ezért egy demens az ritkán szokott toleráns lenni, ezt tudnod kell. Ezt is nézd meg jól, hogy olyan típusú-e, olyan karakterű-e az az ember, aki a családtagod mellé való intuíciót szerint. Nagyon konkrétan meg kell beszélni azt, hogy mit vállal el a gondozó, hogy egyáltalán mi a munka, mit kell csinálni, és ő ezeket elvállalja-e. Tehát főzés, alaptakarítás, tehát hogy rendben tartja, elmosogat, stb. De a takarításba bele tud tartozni mondjuk a szőnyegtakarítás, ha történt egy ilyen pisilős baleset. Tehát véletlenül anyukád nem ért oda a WC-re, akkor ezt is ki kell takarítani. Ezeket nagyon konkrétan meg kell beszélni. De ugyanígy Angliában van egy personal hygiene, tehát hogy nagyon finom neve a pelenkázásnak, meg az zuhanyoztatásnak, meg ezeknek, tehát hogy a gondozó elvállalja el mondjuk a pelenkázást, annak minden vetületével együtt. Ezt is meg kell beszélni. Meg azt is meg kell beszélni, hogy lehet, hogy most még nem pelenkás, de 6 hónap múlva igen, hogy akkor elvállalja ezt a feladatot. Nagyon-nagyon fontos kérdések. És a végére hagytam egy olyan dolgot, ami szerintem egyébként az egésznek a leginkább az alapja, a te megérzésed. Én szerintem egy gondozó kiválasztásánál az, hogy te intuitíven mit érzel, az a legfontosabb feladat, a legfontosabb szempont. Tehát, hogy bármit mondhat magáról, bárhány ajánlása lehet, bárhány diplomája lehet, de te ösztönösen, zsigeri szinten megbízol benne? És itt nem csak arról beszélek, hogy lopás és ilyen extrém dolgok, hanem megbízol-e benne, hogy jól tudtok egymással kommunikálni. Tehát, hogy a ti kettőtök kommunikációja az olyan lesz, hogy te megbízhatsz benne, hogy biztosan mindenről beszámol például, hogy biztosan mindig igazat mond. Nagyon fontos szempont, ha ő hibázott bármiben, neked megmondja-e? Ez szerintem a legfontosabb pontja az egésznek. Ugyanis egy demens gondozó nagyon könnyen hibázik, nem jól dönt az adott pillanatban.
és akkor ennek lesz valamilyen következménye. Ezt megmondja neked? Hogy amikor beszélsz vele, akkor mi az az összintuíciód, hogy ő jó választás, vagy nem? Anyámnak jó társaság lesz, meg jó gondozója, vagy nem? Anyám életébe pluszt hoz, vagy nem? Tehát, hogy az én gondjaimat, amik eddig anyámmal voltak, azokat rábízhatom-e, vagy nem? Erre nem lehet tudományosan válaszolni egy videó keretében, hogy te mit csinálj, igen, nem. Válaszd ki, nem. Ő legyen, nem. Hanem ez a te saját zsigeri megérzéseid, amit mindenképpen javaslok figyelembe venni. Aztán, amit tudnod kell, hogy ha bentlakásos gondozásról van szó, akkor ott általában egy ember nem elég. És azért nem elég, mert annak az egy embernek is lehet bármi baja, vagy lehet egy hirtelen családi dolog, meghalt valaki, és menni kell, ami miatt nem tud ott maradni például arra az egy hónapra, amiben megegyeztetek. Tehát akkor meg kell valahogyan oldani azt, hogy addig is, amíg ő távol van, valaki ellássa a beteget. Ez lehet, hogy egy családi beugrás, valaki meg tudja oldani azt az egy hetet, de az is lehet, hogy nem. A gondozásról azt kell tudni, hogy az soha nem egy személyes feladat. Annak tűnik, meg magát a munkát azt egy ember végzi, de annyi felé ágazhat el a problémák, a betegség előremenéséből származó gondoknak ilyen fája, tehát tényleg millió felé elágazik, hogy nem tudod azt megcsinálni, hogy kinevezed a gondozót, azt mondod, hogy ő majd ellátja, én csak kifizetem, az viszontlátásra, én meg az életemet élem úgy, ahogy akarom, vagy úgy, ahogy tudom. Nem tudod ezt megcsinálni. Azért nem tudod megcsinálni, mert mindenféleképpen kapcsolatot kell tartani, mindenféleképpen kell vele kommunikálni, mindenféleképpen neked oda kell figyelni, hogy úgy mennek ki a dolgok, ahogy menniük kell, figyelned kell anyukád állapotát, hogy jó hatással van rá a gondozó személye, ott léte, munkája, vagy nem. És akkor itt még egy dolog eszembe jut erről, hogyha mondjuk mindent úgy lefettél, és úgy azt mondod a végén, hogy igen, ő az, akkor is kell egy átmeneti időszakot tartani, ami munkaügyileg egy próbaidő, ami egy pár hét mondjuk az elején, hogy mind a ketten megszokják egymást. Ez a gondozónak valószínűleg hamarabb fog menni, mert neki már remélhetőleg gyakorlata van ebben, meg egy kicsit távolságot tud tartani, de anyukádnak lehet, hogy sok időre van szüksége, amely sok idő alatt milliószor fogja elmondani, hogy nem jó, hogy itt van, hogy menjen haza, hogy ezt nem szeretem, azt nem szeretem, ne jöjjön be senki a lakásba ide, meg meglop, meg mindenféle dolgot, és ezt el kell valahogy viselni. Ezt az átmeneti időszakot, és az átmeneti időszak végén tudsz csak egy ilyen döntést hozni, hogy akkor most ez maradhat hosszabb távon, vagy nem. Itt a végére egy nagyon fontos dolgot szeretnék neked mondani, és azt hiszem, ezt egy saját példával tudom megvilágítani. Nekem volt egy gondozottam, akit megemlítek a videóimban, Gabi néven, ő egy középsúlyos Alzheimeres hölgy volt, akinél kis hiány 2 évig dolgoztam. Olyan alapon, hogy bentlakásosan, tehát ott is laktam nála, heti 2-3 nap szünettel, az alatt volt egy másik gondozója. Én Gabit aztán elég jól megismertem, de az a Gabi, akire én vigyáztam, az tényleg csak nyomokban hasonlított már arra az anyukára, akit ez a 3 felnőtt gyereke ismert. És itt egy nagyon fontos szempont jött be, hogy a család és én nagyon jól kijöttünk egymással, és kölcsönösen abszolút megbíztunk egymásban. És ez volt az egész sikernek egyáltalán, hogy ott tudtam lenni ilyen sokáig, a kulcsa. És ez azért volt, mert ők ismerték az anyukájukat, akit én nem, én meg ismertem azt a demens idős hölgyet, akit meg ők nem. És nekik el kellett hinniük azt, hogy amit én mondok, az igaz. És erre elmesélek egy történetet. A történet a következő volt. Kontextus az, hogy egy faluban volt, egyik utcában lakott Gabi és én, egy külön házban, és az egyik lánya, Joanna, ők pedig egy pár utcával arrébb, de ugyanabban a faluban. Ők nem voltak otthon, valahol külföldön volt az egész család, tehát az ő házuk az üresen állt.
Egyik este a következő történt. Kimentem az udvarra, mert valamit ki kellett vennem az autóból, és amíg az autóban kutattam, Gabi látta, hogy nyitva hagytam az ajtót, és bezárta kulcsra. És én ott álltam az autónál, és esett az eső, és éjjel 11 óra volt, és csak az volt a mázlim, hogy a telefonomat magammal hoztam, és ezen a telefonon fel tudtam hívni Joannát, akinek elmondtam, hogy ez történt. És Joannának az első szava az volt, hogy figyelj, ott van a mi házunk, aludjál ott, ez a kód, és másnap reggel majd anyám ki fogja nyitni az ajtót. Tehát ehhez maximális bizalom kell először is, hogy elhitték azt, amit én mondok, másodszor, hogy beengedtek a házukba, megadták a kódot, harmadrészt meg tudta azt az anyjáról, hogy ő másnap reggel 8-kor pontban ki fogja nyitni az ajtót, mert egész életében így csinálta 86 éven keresztül. És akkor így oldódott meg a kérdés, nekem nem volt más választásom, mint az, hogy tényleg átmentem oda hozzájuk aludni arra az egy éjszakára, és másnap reggel 8-ra visszamentem, és tényleg nyitva volt az ajtó. Úgyhogy hát a bizalom az elengedhetetlen, a kommunikáció elengedhetetlen. És ehhez kell a megfelelő embert neked kiválasztanod. És minden, amit idáig elmondtam, hogy tudjon a betegségről, hogy jól kommunikáljon, hogy egyáltalán emberileg olyan minőségű valaki legyen, az ezt szolgálja. Úgyhogy ennyit gondoltam elmondani erről, és abban reménykedem, hogy mindent lefettem, ami fontos volt, de ha mégsem, akkor kommentbe ide tudod írni. És akkor, ha kell, akkor folytatom ezt a témát. Szóval abban a reményben köszönök el, hogy tényleg segíteni tudtam a gondozó kiválasztásában, és egyáltalán el tudod kezdeni rendezni a gondolataidat, egy ilyen gondolataidat, egy ilyen struktúrába, hogy hogyan is álljál neki ennek a kérdésnek. Úgyhogy én most elköszönök, hamarosan jelentkezem megint. Sziasztok!